pénzügyi tudatosságnak minden nap van aktualitása, különösen a mostani időkben. Hát látjuk, hogy Amerikában is és Európában is milyen események történtek, például a bankszektorban, de az egyéni döntések szintjén azt hiszem még fontosabb az, hogy megfelelő döntéseket hozzunk, hiszen hogyha az egyén szintjén megfelelő döntéseket hozzunk, akkor a saját helyzetünket erősítjük, és ezáltal az egész nemzetgazdaság helyzetét is összességében erősítjük. A magyar kormány 2017-ben fogadta el a pénzügyi tudatosság fejlesztéséről szóló stratégiát, aminek a mentén rengeteg olyan kezdeményezést és újítást vezettünk be, ami erősíti azt, hogy ezek a tudatos döntések, ezek megalapozottak legyenek a jövőben. A Kiberpajzs program, ez egy új kezdeményezés, amit a Magyar Nemzeti Bank kezdeményezett több társadalósággal együtt, és most már az Igazságügyi Minisztérium is tagja ennek a kezdeményezésnek, ami azért fontos, mert az utóbbi időszakban megsokszorozódtak az internetes online család, sok pénzügyi visszaélések, és ezeket a legkönnyebben úgy tudjuk elkerülni, hogyha odafigyelünk, és megfelelő információk birtokában nem hisszük el azt, és nem hisszük el mindent, amit az internetes világban látunk és olvasunk. És ez nagyon fontos, hogy a fiatalok tudják, ismerjék ezeket a problémákat és ezeket a csalási módokat, hogy ezáltal el tudják kerülni azt, hogy ők ilyen helyzetbe kerüljenek. A pandémia utáni világ legfontosabb kihívása a kiberbiztonság lett, hiszen a pandémia alatt a digitális átállás megtörtént, ugyanakkor az emberek nem voltak felkészülve az új világ új kockázataira. Ezért a Magyar Bankszövetség 3 fronton fogja össze a kiberbiztonsági kérdéseket. Ennek egyik eleme a pénzhét, amelyik egy páneurópai eseménysorozat. A mai nap arról kell itt beszélnem, hogy naponta egy magyar család teljes vagyonát viszik el a kibertéri csalók, hogy ez a folyamat véglegesen befejeződjön és meg tudjuk védeni a magyar embernek a pénzét, ezért az ifjúságnak és rajta keresztül a családoknak a pénzügyi tudását szeretnék növelni, hogy a jövőben ne adják meg a személyes adataikat, a banki információkat a csalók számára, ugyanis ilyet a bankszektor biztosan nem kér, a saját adatát mindenkinek magának kell megvédenie.